Hárman én is! Mindenki! Dixi, vigyázz, azt nem csinálja! Ti is jöttök? Igen, Ide, nem ide, gyere mellé. Be is úgy. Fogd meg te meg az Ádám kezét, fogd meg. Egyszerre úgy lehet ugrani. Hogy de akarsz? nem úgy, hanem itt külön. Így beugr. Mit csinálsz? Külön. Te veszed fel őket, hogy beugranak? Nem? Nem érzed. Hú? Mi megyek előre? Egymás után, be. Na és figyelj. Te vagy oda. Te. Te mész oda. Úgy, na. Gyere! Gyere! Az utolsó pillanatban mentem ki! Gyere, Lili! Esztergom, azaz! Gyere, indulj meg, gyere! Indulj el, Lili! Lili, finish! Tempo! De megvan! Vigyázz a fejet! Jaj! Ha elment a kuta. Van 10 percet ült rá, az egyes pályán.